előnyös, hogyha van egy kinematikai szimuláció, hogy a sáv hogyan továbbítódik, belül felé nagyon sokszor prezentálni kell, hogy hogyan fog működni a szerszám egyes lépései, és ebből tudunk egy ilyen kis videót csinálni, és maga együttkötés vizsgálat is közben, hogy kinematikailag a sáv hogyan megy, és mivel tud ütközni. A formafeldességet ellenőrizni, megadok egy értéket, amikor egyfokos formafeldességnél hol van rajta kisebb, kijelölnek darabot, akkor ő már be is jelöli azt a felületet, ahol egy foknál kisebb formafeldesség található.